Sziasztok! Bármilyen meglepő, megint a Motorcenter Gyulaiban voltam, és megint elhoztam egy motort. És megint egy olyan motort hoztam, ami leginkább engem érdekel, ugye ahogy már azt mondtam máskor is, a 650-es V-Stramot cserélném le. Annól, amikor megvettem, tervben volt, hogy egy 1050-re fogom lecserélni. Tetszett is nagyon az 1050 XT, csak nem volt pénzem. Mondom, jó, hát akkor várunk egy picikét. Aztán, hát volt egy gyönyörűséges infláció is, az pedig tulajdonképpen elvitte a maradékpénzemet is, úgyhogy akkor várunk még egy picikét. És időközben megjelent a Suzuki-nál a V-Stromból a 800DE verzió. Azon ülök most, azt vettem át tegnap délelőtt egy tesztkörre, és hoztam el magammal egy hosszabb útra, ugyanabban a bérlési konstrukcióban, mint múltkor a Touareget. Elsősorban én ahhoz a Touareghez szeretném hasonlítgatni, ugyanis azt már nagyon erősen érzem, hogy a Touareg és e között fog eldőlni, hogy én melyik motort választom. Teljesen érthető okokból. A két motornak jelen pillanatban forintra ugyanannyi az ára. Az a két motor jelenleg paramétereiben is nagyon hasonlít. Nyilván nem a katalógus adatokban, hanem azokban, amit érzek rajta vezetés közben. És akkor vágjunk is bele abba, hogy mi az, amit én vezetés közben éreztem ennél a motornál. Nehéz lenne tagadni azt, hogy a Touareg elvesztette a harcot az ülés kényelmében, mert ennek az ülése sokkal kényelmesebb. Egy sokkal szélesebb ülésről van szó, és az egésznek az elhelyezése és a formája sokkal inkább a hosszú távú túrázáshoz van kitalálva, mint a Touareg ülése. Ez amennyire előny volt nekem, annyira hátrány is, ugyanis úgy jártam a motorral, hogy hát azért már úgy elkezdtem volna mozgolódni ide-oda kis lábacskáimmal, a tércög az hosszú úton egy idő után kényelmetlen, hogyha nem változtatok rajta. És ezen a Touaregnél úgy tudtam változtatni, hogy vagy előre ültem, vagy hátra ültem. Na most itt, ennél a 800-as V-Stromnál ilyen opcióm nem nagyon van. Ugyanis az ülésből gyakorlatilag ki van alakítva a fenekem formája, és oda bele tudok ülni a helyemre, és van 1 cm előre, 1 cm hátra. Amit a rövid távú tesztjébennek nem tudtam megállapítani, nyilvánvalóan akkor még néhány kilométeres bejáratos motorként, az a valódi nyers teljesítmény leadása és a valódi nyers végsebessége. Hát ezt most bepótoltam. Na és ilyen nagysebességű mutatványoknál, ami mondjuk legyen 130 km per óra, csak a rend kedvéért, azt tapasztalom, hogy mind a lábtartón, mind pedig a kormányon egy nagyon-nagyon finom, zizegő rezgés-bizsergés megjelenik, ami például a Touaregnél nem volt, pedig az ugyanúgy soros kéthengeres, hova tovább még a 650-es V-Stromnál se volt, pedig az meg ugye V2, ami híresen szokott hát csúnya szóval reszketni, és azoknál nem volt, ennél meg igen. Thank you.
hosszú távon kiderült róla, hogy a szélvédelme, ugye az előző videóban még egy picike szélvédővel volt megoldva, az a gyári, ez a nagyobbik, ami rajta van, ez pedig egy túra szélvédő, javult, egyértelműen javult, de még mindig nem tökéletes. Majd beteszek ide egy képet a sisakomról, amin a, hát a bogarakból kirajzolódott mintázat mutatja, hogy meddig vagyok védve általa. Ennek a kézvédője az szintén egy műanyag dísz, inkább csak időjárástól véd, mint bármitől egy terepes mutatvány során. Ez ugyanaz, ami a Touaregnél volt, nem tetszik, kicserélem, igazán nem tétel. Tudom, nem mindenki számol így, de nekem ezek olyan dolgok, hogy elköltök 5 millió forintot egy motorra, és rá kell költenem mondjuk még 500 ezret, az egy 10%-os felár. De azzal a plusz 10%-kal tökéletessé teszem magamnak, úgyhogy nem okoz gondot. Igen, valaki úgy van vele, hogy de hát 5 millió forint, hát azért már alapból legyen tökéletes. Lehet, hogy valakinek alapból tökéletes az 5 millió forintos árán, nem tudhatjuk. Ha nekem vagy neked nem, akkor tudsz rajta alakítani és kész. A rövid távuk is, hát az... Tesznek nevezni azért igencsak nagy képűség, mert elviszem egy órácskára, megyek vele 30 kilométert. Maximum ilyen első benyomásnak lehet mondani, de nem igazi teszt tapasztalatnak. És ez jogos kritika volt többfelől, hogy mi alapján mondom, hogy teszt, hát ki se próbáltam rendesen. Szóval a kis rövid távú ismerkedésünk alkalmával tapasztalt dolgok továbbra is igazak, tehát szerethető, kényelmes, jól vezethető, barátságos motor, ezt egyáltalán nem kérdőjeleztem meg a hosszabb távon se. Viszont hosszabb távon azért a futóműről derültek ki dolgok. Sajnos ugye a régebbi Vésztromomnak is betegsége volt, hogy nagyon lágy a futómű, és hintalóként viselkedik a motor. Ennél is jellemző volt. Aztán kiderült, amikor hazaértem és elkezdtem megnézegetni a futóművet, hogy nála mindenhol minden paraméter állítható, és mindenhol minden paraméter le volt tekerve a minimumra, kivéve a hátsó rugó előfeszítést. Na és emiatt volt nagyon hintaló. Első dolgom volt ma reggel csavarhúzó, villáskulcs, stb. Elő, futóművet vissza gyári alapbeállításra, és ami nagyon lágynak tűnt, az rögtön megjavult, sokkal használhatóbb lett, majd még megpróbálom keményebbre állítani, hogy mit tudunk belőle kihozni, de a gyári alapbeállításokkal hát, mondjuk úgy, hogy olyan Suzuki is fejlesztettek, haladnak, de ez nem mindig olyan Suzuki-san puhácska. Meg kell szokni, tehát nem mondom azt, hogy motorozhatatlan, az egyáltalán nem igaz. Csak valahogy olyan megállok egy piros lámpánál, és így billeg a motor. Miért? Na mindegy. Ez a gyári alapbeállítás, tehát ettől lehet még keményebbre állítani, fogom is, és akkor majd hát, ha megmutatja az igazi arcát, hogy mit tudunk ebből előcsalogatni. Körbe a lámpák nagy része most már ledes, kivéve a rendszámtábla világítást, ugyanis oda konkrétan ugyanazt a lámpát tették fel, ami a 17 utáni 650-eseken van. A lámpa fénye nagyon fura, nekem megszokást igényel. Tegnap este jöttem vele, hát már azért úgy rám sötétedett rendesen,
És ugye a LED fényszórónak előnye, hogy baromi jól világít, de hátránya, hogy egy nagyon éles váltás van a fényében a sötét és a világos között. És ez bizony szokni kellett, hogy megyek, látom, megyek, nem látom, most már látom, most még nem látom, most már nem látom. És van egy ilyen éles váltás, amit bizony szoknom kell benne. Ez a motor, ez megkapta ránézéset, tehát belül azért ezt nem tudhatom, de így külső rápillantásra megkapta az 1050-es korábbi modellnek a jobb oldali gázkarját és kormánykapcsolóját. És ebből is gondolom, illetve talán a katalógust egyszer régebben olvasva láttam is, hogy Ride by Wire... Na, pont most nyeltem le egy turbulenciát, tehát Ride by Wire rendszerrel van ellátva, szép magyar szavakkal és kiejtéssel. Ami azt jelenti, hogy itt nincs gázbovden, hanem csak egy potmétert tekergetek, és abból a motorvezérlő elektronika határozza meg, hogy hogyan is kell nyitni azokat a pillangó szelepeket. Ebből kifolyólag őnál a választható többféle beállítás, nem úgy, mint a Touaregnél. A Touaregnél volt 3 darab előre konfigurált ilyen beállítás csomag, amiből lehetett gyors gombbal választani, illetve volt egy negyedik, amit saját magamnak be tudtam állítani, és ha akartam, azt aktiváltam. Ennél nincsenek ilyen összerendelt csomagok, tehát állítható nála a gázkor karakterisztikája, hogy mennyire hirtelen adjon nagy gázt, állítható az ABS és a kipörgésgátló, de nem ilyen előre definiált csomagokkal, hogy akkor ez városi használatra, ez esőre, ez terepre, hanem külön-külön vannak a kis dolgai, van rajta külön egy kipörgésgátló, ezt lehet állítani off-road üzemmódba, és ki is lehet kapcsolni, azon kívül van 3 fokozata. Most egyesen használom, oké, nem tudom, 80 pár lóerős motor, azért ezzel is el lehet bírni, tehát egy kikapcsolt kipörgésgátlóval se fogom megölni magamat. Aztán a középső paraméter, az SDMS, tudom is, hogy mit rövidít, az a gázkar reakciója, ABC választási lehetőségem van. A-ban egy megveszett vatszamár, C-ben meg olyan, hogy jó, menjünk, ráérünk, nem sietek, tudod, ilyen kis visszafúzódó, meg szerény. Így a B-ben a kettő között van, hogyha gázszadok, akkor nyilván megy, de nem azzal, hogy pici gázszadok és megkergül, hanem akkor kergül meg, hogyha nagy gázt akarok adni. ABS-nél ki lehet kapcsolni a hátsó ABS, nyilván ezt terepre javasolják, egyébként meg van egy egyes üzemmódja. Van a motorba széria gyorsváltó, számomra annyira nem érdekes, mutattam meg, elmondtam másik videóban, hogy tulajdonképpen nekem bármelyik motor gyorsváltós, és emiatt volt is vele problémám, ki kellett kapcsolnom, ugyanis a gyorsváltó nem szerette azt, hogy ő is gyorsváltó, meg én is gyorsváltó. Egyáltalán nem tetszett neki az, hogy húzom a gázt, elzárom, váltok, mert ő is elzárta és várta, hogy váltok. Tehát, hogy egyszerre akartuk ugyanazt csinálni mindketten, és ebből fakadóan nagyon döcögősen ment a felfele váltás. Lefele váltásnál ugyanez volt a probléma, hogy kuplung, gázfröccs, váltok, ő adott egy gázfröccsöt, és ugye várta, hogy váltok, és így ugyanez volt, összeakadtunk, és nem olyan szépen, folyékonyan mentünk át egyik sebességből a másikba, hanem így volt egy ilyen döccenés. De kikapcsoltam a gyorsváltót, és én használtam a saját beépített kézbe, lábbal lévő gyorsváltómat, és akkor így tökéletesen működik. De hogyha megteszem azt, hogy én átmegyek buta userbe, és csak rugdosom a váltókart, akkor is jól működik. De hogyha ő is okos, meg én is, na az nem jön össze.
ezzel kapcsolatban egy nagy félelmem van még, ami lehet, hogy egy rossz előítélet, meg egy full butaság, de nem tudok rajta túllendülni, az a belső gumival, tömlővel szerelt kerék. Nekem nagyon nagy félelmem, hogy idézőjelesen itt az Isten háta mögött motorozva történik valami, mondjuk szétreped az első belső, és akkor mi lesz? Tudom, erre azt szokták mondani, hogy mi, hát kicseréled. Na jó, de azzal fogom és lefeszegetem a gumit. Mi a faszom ez a forgalom, itt már bocsánat? 10 évente egyszer jön ennyi autó. És 2033-ig itt senki nem fog szembe jönni. Szóval ez a fogod és lefeszegeted a gumit és beleteszed a belsőt és fölfújod és vissza és mész, hát ez egy napig tart az út szélén, pláne hogyha nincs hozzá megfelelő szerszámod és rutinod. Simpsonon megcsinálom 2 óra alatt, de a nyakamat rá azért ennek az első külső gumia egy kicsit az masszívabb lesz, mint a Simpsoné. A hátul? Esélyem nincs. Nem beszélve arról, hogy nincs nálam kerékkulcs, nincs nálam szerszám, hogy kiszedjem a kereket. Szóval ettől azért félek, hogy valahol ott maradok az út szélén egy ilyen bakival. De oszlassátok el a félelmeimet, és mondjátok meg, hogy ez egy hülye előítélet, és valójában soha nem fogsz vele defektet kapni, és nem kell aggódnod. Ki ne maradjon a sztoriból, ugye ennek is a kormány elhelyezése, mérete. Alacsonyabban van, mint a Touaregnél, szerintem egy picit közelebb is, viszont lehet, hogy szélesebb. Így ülve egy kicsit szokni kell, hogy olyan szélesen van a kormány, de ugye itt is előjön az előny, hogyha én ezen felállok, akkor meg tök jó helyen van a kormány, és kényelmesen lehet állva motorozni. Nem olyan kényelmesen, mint a Touaregnél. Ugye, hogyha most megint rajzolok egy ilyen skálát, az egyik végébe országút és túrázás, a másik végébe terep, akkor ugye a Touareg az elcsúszik a terep felé, ez elcsúszik a túra felé, és itt van különbség, de most akkor erre megint azt kell mondanom, amit a... inkább leülök. Szóval megint azt kell mondanom, amit a múltkor, hogy nem előny, nem hátrány, tulajdonság, amivel együtt kell élni, vagy nem, és akkor nem ilyen motort kell venni. Akkor ezen az úton motorozom, beszéltem a fogyasztásáról. Ugye a Touareg az tartotta azt hiszem azt a 4,3-at. Ez a V-Strom, ez azért ugye a 800 köbcentiből, a hevesebb vérmérsékletemből, na meg persze az erejének a próbálgatásából fakadóan azért egy jó vastag 6 litert megetettem én vele ugyanazon az úton. De egyen, hát mindegy. Ezt már a múltkor is kifejtettem, hogy csak azért nézem meg, hogy ha ugyanúgy használva, következetesen ugyanannyit fogyasszon, akkor nincs baja a motornak. Ennek a tükrei sokkal jobban néznek ki, mint az én V-Stromomnak az MTZ tükrei, és jól is látni bennük, tehát itt sikerült megtalálni azt, hogy megvan a funkció, és megvan a design is, tehát ez ki is néz valahogy, erre nem tudok panaszkodni. A Touaregnek a hangját dicsértem, ez egy picit laposabb, unalmasabb,
ez egy japán precíziós műszer, így sokkal kevésbé mentek rá a motorozási élményre, de nem rossznak azért nem mondanám. Szegény gyereket tuti fölébresztettem. Lehet, hogy most lett benzinvérű a kölyök. Szóval a hangja nem rossz, de azért nem egy Touareg. Az ebből a szempontból egyértelműen jobban tetszett, sokkal jobban hozta azt a buli faktornak nevezett dolgot, amit ugye a motorozási élmény szinonimájaként szoktam használni talán. Nehéz megfogalmazni, hogy mi az, mert az egy bennem lévő belső érzés, hogy mitől bulis egy motor, és nagyon nehéz szavakkal leírni, éreznem kell, és tudom, a videót nézve érezni nem tudod, de esetleg megpróbálhatod elképzelni, hogy miről van szó buli faktor alatt. Ebből ilyen szempontból szerintem az egy picit hiányzik, de ilyen, tehát az előző vészre is olyan, hogy föl lehet azt is rendesen bosszantani, paprikázni és menni vele marhajókat, de alapból nem azt adja. A Touareg viszont 35-40-nél is szolgáltatja a muzsikát és szórakoztat. És akkor a két motor közé, amit így két motor közötti összehasonlítást, amit így tennék, végsebességre ez nem hajlandó velem többet produkálni, mint a Touareg. Annyiban más, ugye a nagyobb köbcenti miatt, hogy hamarabb érem el ugyanazokat a sebességeket. Ennyi. De ha választanom kell, és ez most megint egy személyes preferencia, akkor nem a száraz adatot, a paramétert, azt a gyorsulást választom, hogy x másodperc alatt megyünk x-el, hanem azt, hogy szarom le, hogy mennyi alatt, akkor a buli az, ahogy a Touareg énekel, ahogy elérjük azt a sebességet, hogy inkább azt választom. Na hát, lehoztam a földútra, meg ilyen gazosba, meg mindenbe a 800-as Vestramot is. Nálam ez itt most egy kicsit bizalmat vesztett. Ugyan be tudtam kapcsolni mindenféle offroad csodát, kipörgés gátlón, gázreakción és féken, de a motor viselkedése akkor se tetszik. Lehet mondani azt, hogy én nem tudok terepen motorozni. Sose állítottam, hogy én nagyon tudok. De azt a stabil, magabiztos támogatást és önbizalmat, amit a Touareg sugárzott és átadott nekem, hát ez rombolja. Ez a Vestram, ez nem olyan nehezebb, papíron is és érzésre is nehezebb, sokkal inkább arra megy, amerre ő akar menni, és nekem alá kell motorozgatni, míg a Touareget azt mindig én tudtam vezetni, és az történt, amit én akarok. Úgyhogy itt most nincs meg az érzésem a Touaregnél, hogy húha, ez most nekem nagyon kell,
földútra, ez a Vésztrom, ez nem. És ez megint csak egy olyan dolog, nyugi, hogy tehát egyéni preferencia, nem állítom, hogy ez senkinek nem lesz jó, és senki nem tud vele motorozni. Meg azt se állítom, hogy én nem tudok, mert látod, hogy tudok. De nem. Nem tudom miért. Biztos, persze nehezebb, meg nehezebben kezelhető, de valahogy ez nem. Nem adja. Nem tudom úgy megfogni és megtámasztani a tankot, ahogy a Touaregen. Valahogy a lábtartó és a kormány egymáshoz képest terepen állva már nem jön ki. Utcán még azt mondtam, hogy jó, de terepen a Touaregé jobb volt. De erőleadása az rendben van, tehát nem vadállat, annak ellenére, hogy 800-as, és attól féltem, hogy mi lesz, ne, egyáltalán nincs gond. Tök korrektül dolgozik. A fék szépen adagolható itt is. Hogy ilyenre nincs panasz, de az ő fölépítése és tömege, az nem a barátom. Kíváncsi leszek majd, hogy egyébként mekkora különbség, és mit mutatnak a számok, de valahogy ez nem. És sajnálom, mert egyébként meg aszfalton rendben volt, meg pajtik voltunk. De most valami nem áll össze. Pedig ugyanazt a kört, meg ugyanazt csináltam végig, mint a Touareggel. Még az se lehet, hogy most fáradtabb vagyok, vagy valami. Egyszerűen nem adja. Na nem baj, tehát attól még ez simán az van, ugye, ami a saját Vésztromomnál, hogy ő el van csúsztatva a túra irányba ezen a skálán, és ennyi, semmi probléma. Akkor ez egy jó túrás motor lesz, aztán kész. De offroadon egyáltalán tényleg nem. Offroadon, hát ez lófasz, kavicsos ösvény, meg hepehupa, de nem adta azt az érzést, amit a Touareg. Valahogy nem. És lehet, hogyha először erre ülök, nem a Touaregre, akkor meg azt mondom, hogy ó, gyerekek, hát nincs itt semmi baj. Mert ugyan a saját 650-es Vésztromomhoz képest nincs is semmi gond, sőt. De azért a Touareg ezt itt most elcsipázta egy kicsit. Persze ezzel senkit nem lebeszélek a mociról, hanem csak mondom, hogy én ezt éreztem, és az én vagyok ebben a percben, ilyen állapotban, ilyen hangulatban, ilyen információk birtokában, tehát lehet, hogy két nap múlva más mondanék én is. Úgyhogy ahogy mindig most is kérem, hogy ne egyfajta örökérvényű csúcs igazságként kezeljétek azt, amit mondok, hanem gondoljátok át, és kezeljétek a helyén, mert ez vélemény, nem több. Közben aztán, amíg ott lent bókláztam egy kicsit a súsnyásban, és küzdöttem a motorral, meg az elemekkel, addig eszembe jutott, hogy ugye kimaradt itt egy-két dolog. A váltónál nem mondtam el azt, amit a Touaregnél igen, hogy milyen vele váltogatni. Ennek kemény váltója van, és pont mint a Touaregnél, teljesen okés a dolog. Az én vacak bal bokámmal sajnos van az, hogy mellé váltok, különösen fölfelé, de egyébként tök szuperul működik. Kuplungja rendben van, finom, puha, kicsit kint fog, de azon majd állítok magamnak, hogy jó legyen. Kormánya ugye jó helyen van neki, széles, jól vezethető, teljesen magától értetődő dolog, ezért sem mondtam el. És még amit nem mondtam el, az egy óriási kihagyott zicser a Suzuki részéről, szerintem a Ride by Wire meg az egyéb csoda fedélzeti elektronikák mellé ide nem tettek tempomatot. Egyszerűen nem is értem. Nagyon-nagyon-nagyon hiányzik. És tudom, most lesz, aki majd megmorogja és megmondja, hogy hülye fasz vagyok, hogy minek, az nem bírod tartani a gázt, de bírom. Csak ha egyszer felülsz egy tempomatos mocira, megtanulod használni és ráérzel az ízére, hogy milyen, amikor tempomattal tudsz menni, akkor te is hiányolni fogod úgy, mint én. Na jó, de hát úgy, ahogy a múlt vasárnap is megint ebédidő van, megyek, megtámadom a húsleves meg a rántott húst,
Nektek pedig javaslom, hogy iratkozzatok fel a csatornámra, nézzetek meg másik videókat is. A Motorcenter Gyulainak pedig most is megköszönöm, hogy vannak rendszámozott tesztmotorjaik, mert tényleg egy jó dolog. És nem kérték tőlem a srácok, hogy ezt hangoztassam, hisz most is bérelve van nálam a motor, nem tesztkedvéért, de el kell mondanom, mert továbbra is az a véleményem, hogy ez jó szolgáltatás. A másik meg, amiért ilyen dolgokat el szoktam mondani, az az, hogy elegem van abból, hogy az online térbe folyamatosan ömlik a fikázás, hogy ez szar, az szar, nem ért hozzá, miért van ilyen, menjenek csődbe. És azt meg nem látom, hogy az emberek elmondanák azt, hogy képzeljétek, van egy motorszerviz, ahol tök jó kiszolgáltak, jó volt az ár, rendes a srác. Ugyanezt nem tudom elmondani színházi előadásokról, éttermekről, mindig csak az írja meg a véleményét, akinek valami baja van. És akkor záró gondolatként szeretnélek buzdítani titeket, hogy ha valamivel elégedettek vagytok, mondjátok ki, írjátok meg, adjátok hírül, hogy egy kicsit olyan pozitívabb gondolkodás legyen úrra az embereken, ne állandóan a húgymeleg fosba lavírozzunk a rossz vélemények között. Sziasztok!